Jó estét kívánunk! Jó estét kívánunk! Sok régi titkot akar. E házból kelt útra sok kassza siker és világra szóló dal. E falak köz kezdődött sok karrier, több mint 100 éven át. Egy színház a házban nagy H betűvel most szívesen vendégül lát. Most nagyon jó estét kíván. A közönség kenyét csak az nyeri el, ki segít egy vidám nyitány. A zene, a szöveg, az alakítás most kínálja vadó magát. Színház a házban nagy H betűvel ma örömmel vendégül lát. Egy színház a házban nagy H betűvel ne hallja a gazdasági igazgató, mert pénz helyett ma tapsolni fog. Mit jelent az a szó, hogy színház? Egy épület? Egy előadás? Valaki egyszer azt mondta, hogy a színház templom. Én meg azt mondom, hogy közhely. Hely, ahol semmi sem igaz, minden csak játék. Hely, ahol minden igaz, mert semmi sem játék. A vér festett, a könyv műkönyv. Aztán persze kiderül, hogy a vér igazi, a könyv pedig sós, akár a tenger. A színház veszélyes üzem. Soha nem lehet tudni, mikor hazudik, mikor ver át, mikor téveszt meg. Persze az is igaz, hogy sohasem hazudik, sohasem ver át, és sohasem téveszt meg senkit. A színházban nincs semmi veszélyes önmagán kívül. A színház hipnotizál. A színház egy pillanatra sem engedi meg, hogy ne légy önnön tudatodnál. A színház befolyásol. A színház teljesen szabadon enged döntéseidben. A színház... Egy pillanat, ifjú kollégám. Bocsásson meg, de muszáj félbeszakítanom. Nagyon szép magánbeszéd volt, nagyon szép, de hát több ponton vérzik. De hogy finomabban fogalmazzak, hát egyszerűen beszakad. Szóval kiugad, amit mondani tetszik, hiszen a színház az nem egy épület, hanem a varázslatok színhelye. Csak úgy néz ki, mintha egy épület lenne. A színházban minden úgy történik, mint a valóságban, csak semmi sem valóságos. Igen. Kivéve, hogy a valóság igazsága teljes jelenlétével megtiszteli az előadást. Na jó, Ön szerint a színházban nem folyik a vér, és nem csorog a könny, pedig a nézőtérről nagyon jól látszik, hogy a vér, mely folyik, igazi vér. És a könny, amely csorog, a sós, akár a tenger. 177! Ah!
Á, a színház egyáltalán nem veszélyes üzem. Egyáltalán azok a veszélyesek a társadalomra nézve, akik nem járnak színházba! Elnézést! Na persze, ezt most nem forszíroznám. És kikérem magamnak, hogy a színház hipnotizál. A színház egyáltalán nem hipnotizál, legfeljebb hatása alatt tartja a nézőt. Köszönöm a korrekciókat, kedves kollégák! Nagyon szívesen! Ember mindig nagyon szívesen tanul az idősebb nemzedéstől. Igen? Még akkor is, ha ugyanazt mondja, amit ugyanazt én. Mondtam volna, mint ön. Igen? Meg lehet. Lehet, hogy ugyanazt mondtam, csak másként. És a másként a soha nem ugyanaz. Igaz? Nos, hát meg kell, hogy mondjam, hogy nagyon szeretem az ifjú nemzedékbe ezt a nagyon-nagyon-nagyon kellemes és nagyon tiszteletteljes viselkedést. Nézze, kedvesen, majd, ha maga is idősebb lesz. Jaj, tudom, hogy a hölgyek nem korosodnak. Csak elhalad mellettük az idő. Szóval, ha maga mellett is jól elmúlt majd az idő, ne feledje el figyelmeztetni azokat a fiatalokat, ugyanúgy, ahogy mi is figyelmeztettük önöket már az első órájukon, vagy a színházba lépésük pillanatában, hogy... Figyelem! Színház az egész! Jaj, Lacikám! Kérlek szépen, gyere fiam egy pillanatra! Még nem késő. Egy hét alatt be lehet tanítani a Marica grófnőt. Nem! Nem! Mi nem? Előadjuk az Otellót és siker lesz. Mi lenne, ha pár rosszul sikerült próbától elvesztenénk a kedvünket? Pár rosszul sikerült próba. Eddig minden próbát rossz volt. De persze nem. Barnaki szabotál. Markírozik, vagy üvölt, mint a sakám. És Desdemona? Ő jó lesz. Arról kezeskedem. Persze azért még egy kis csiszolásra szorul. Ne csiszold, édes fiam, ne csiszold! Hagyd békén a színészeket, nem kell azokat kiborítani. Kiborulnak azok maguktól is. A színészt ki kell készíteni, na, hogy játszani tudjon. Én nem értem. Nem értem, hogy miért kell a 45 éves Barnakinak pont ezen a héten féltékenynek lennie? Ahhoz, hogy el tudja játszani jól az Otellót? Hát azt hiszed? Azt hiszed, hogy az életében nem volt még féltékeny? Viola a harmadik felesége. Nem értem, mit tesznek Barnakin a nők. Te neked tetszik a Desdemona. Hogy nekem eddig ez nem jutott eszembe? Ugyan, nem kizárólag a szerep miatt. Engem ne van. Barnaki délelőtt rajta kapta a Debrögyit a feleségével, és felpofozta mind a kettőt. Hülyeség. A fodrász pofoszkodott össze a kellékesen. Fájront, uraim, Fájront, holnap főpróba van. Nagyon kérek mindenkit, igya ki az italát! Lacikám! Édes drága Lacikám! Igen, légy szíves, Lacikám. Egy fél óra múlva mindenkit küldjél haza, de azonnal. Igen, Lacikám. Lacikám, jól vagy, nagyon rosszul nézel ki. Kösz. Pedig igazán lenne okod az örömre. Igen? Igen, igen. Viola az utóbbi időben nagyon megváltozott, nagyon szépen fejlődik. Látszik, hogy jó kezekbe került. Aha. Így van, ügyes mi a feleséged, Lacikám. Lassasken az összes pályát, ne vetkőzni. Hát bizony jó is, ha egy színésznő megtanul vetkőzni. Hagyjá, tudod, hogy milyen. Gyerünk az a Lacikám, holnap főpróba. Haza. Ilike! Neked könnyű. Téged vár a feleséged. Család, meleg, puha fészek, engem meg a kígyó fészek. Nézd, hozzám se szólt egész nap. Ez a házasság, fiam? Jaj, te, hogy ez mekkora szerelem volt. Minden percünket együtt töltöttük. Csókolóztunk. Beszélgettünk a művészet lényegéről. Pont így voltunk a Tornyos Lacival, amikor a Bozzi urat súgtam neki. Ez egy hűséges asszony. Nekem van ehhez szemem, hidd el. Ugye nem csinál semmi hülyeséget. Nem, hát. Persze lehet, hogy kiverem ennek a nyálas csibésznek a fogait. Hogy jön ahhoz, hogy beleszóljon az én művészetembe? Mit tanítgatja a feleségemet? Arra itt vagyok én! Végén még úgy kell hazavinni.
össze ne törje magát. Hát ezt ne is. Ki látott már gipszelt lábú Otellót? Ilyen nőből ki kéne szorítani a szuszt. A Debrődi tehet róla. Minek piszkálta? Azt akarja, hogy jó legyen. Meg kéne folytani. Hogy jó legyen ez a nyomorult előadás. Fiacskám, hát te szerelmes vagy belé. A Debrődibe, de hogy is ez hülyeség? El kéne tiparni kígyót! Laci, nem jössz haza, holnap főpróba. Mi újság, te rongy? Laci. Csókolóztál Debrődivel a folyóparton? A folyóparton? Nem. Csókolóztál vele? Igen. Szerelmes vagy belé? Nem. Nem? Nem, egy lelkes, tehetséges fiatalember, és ő törődik velem. Akkor miért hagytad, hogy csókolgasson? Az élmény kedvéért kell, az emóció, jól akarok játszani. Ez persze baromság. Viszonyatok van? Nincs. Nincs? Nincs, ha lenne, nem a városba sétálgatnék vele. Különben is mit érdekel ezt én? Hát, hogy mit érdekel? Nem szeretem, ha röhögnek rajtam, érted? Mi? Én se. Mégis röhögtek, mikor kikezdtél a Mártikával, meg Vinikével. A karabetán csókolózik? Emóció? Stanislavski? De hogy én tudok-e végre zavartalanul dolgozni? Azzal a kutya se törődik! Yes! Nekem még itt rengeteg szakmai megbeszélni valóban a kollégával. Laci, gyerünk haza, ide jó ez. Laci? Igen? Ráérnél egy pillanatra, szeretnék még valamit megbeszélni a szerepemről. Hogy ne, parancsolj. Irike! Még egyet! Légy szíves, kísérj haza! Persze, biztos fáradt vagy. Igen. És ahova itt maradsz? Te nekem nem mondod meg, hogy mikor megyek haza. Add ide a kulcsot. Laci, ne csináld ezt tényleg, menjünk már haza, holnap főpróba. Most van a főpróba, add ide a kulcsot. Laci. Ne lazikázz itt nekem, Lacikám, mert letéptem a fejedet. Tényleg, ne csináld már ezt, Laci, mi szüksége? Vága, egyetlen boldogságom. Nem bírom tovább, szeretlek, imádok élvezni téged, az egész élet kevés, ugye örökké fogsz szeretni. Micsoda szerelem ez, amit én nézek, nem múlhat el soha. Neked adom az összes életemet, ami volt, ami van és ami lesz most. Mindörökké, amen. A te, Laci. Zajt ne üss, kisfiú, ide süss,
amit válaszolok, az is tiszta dolog. Lány van száz, aki félen cicáz, de azért ne csak egyel játsz. Valahogy nehogy elfeledjed a szemeddel, a szíveddel. Ki keresni közülük éppen azt az egyet, azt, aki néked kell. Színház örök és nagy csatája rendszerint a színész és a rendező között zajlik. A színész beleszeret a szerepébe, a rendező beleszeret a koncepciójába. Két szerelmes ember igazsága és törekvése ritkán esik egybe. A küzdelem is egyenlőtlen, bár nem feltétlenül. Mert ha a rendező tapasztalt, híres, erőskező és sikereket sikerrel halmozó figura, akkor a színésznek eleve harangoztak. Lesöpörül mindaz, amit a szerepében magának elképzelt, mert a színész a szerepében mindig magát játsza, csak máshogy, és át kell vedleni egy idegen ember bőrébe azért, akit a rendező elképzelés elrendel neki. Nézzük a másik végletet. Ha a színész híres, tapasztalt, erős egyéniség, és már eddig is sikereket sikerre halmozott, a rendezőnek harangoztak. Beszélhető bármit, a színész úgyis azt játsza, amit a szerepe szerint elgondolt, mármint hogy a szerepben látni és láttatni szeretné magát. Ilyenkor a rendező, ha meg akarja őrizni a tekintélyét és a méltóságát, a társulat előtt igyekszik előre kitalálni a színész gondolatait és várható fordulatait, és azokat kellő óvatossággal a színészvetetésben alkalmazni próbálja. Magyarul, azt a látszatot kelti, mintha ő találná ki azt, amit a színész miatt kénytelen elviselni, ha már jó előre kialakított koncepció, a már jó előre kialakított koncepció rovására. A harmadik véglet a leggyakoribb, ezt valljuk azért be. Híres színész és híres rendező, vagy hirtelen színész és hirtelen rendező találkozása. Ilyenkor a küzdelem leginkább egy boxmeccsre emlékeztet, ahol az adok-kapok mennyiségét és mértékét a társulat pontozza a próbák folyamán. Ez esetben viszont általában a kiütött fél sem a rendező, sem a színész, hanem a néző. Az előadást társulat formálja, tehát csapatmunka, így aztán hol innen, hol onnan támogatják meg a horgokat, csapottakat, felütéseket és leütéseket, osztogató feleket. A néző viszont nincs ebbe a csapatmunkába beavatva, nem részese az előadást megelőző küzdelemnek. Ő csak simán kapja álcsúsra a horgot, és már is padlón van. A színházterem általában puha, piros, püsssel bevont padlóján. Bár csak asszonyom megőrizné az ég az ön lelkének és testének erejét, és áldja meg életét úgy, ahogy kívánja Isten híreinek alázatos aránya. Higgyel, nincs az én szívem kőből faragva. Szerelmünk, mely az örök szépre gerjed, nem tiltja a múló széphez vonzó szerelmet, s érzékeinket is könnyen ragadja meg az Isten műve, a tökéletes remek. A legszebb nőben is az ég viszfény csábít, de önben tárja fel legtitkosabb csodáit, és arcára olyan szépséget vetített, mely elbűvöli a szemeket,
és szíveket. És ha önre néztem a halandóföldi bájban, az örök szépség csodálta. A természet saját képét festette meg Isten szép világában. Féltem előbb, hogy ez a vágy, mely titkon így bekeletkezett, talán a sátán törvetése. És úgy döntöttem, hogy ön többé nem láthatom, mert üdvösségemet gátolta asszonyom, de ó, elbűvölő szépség! Most már megértem, hogy vétkes nem lehet ez az én szenvedélyem, és mert ez szenvedély erényes is lehet, mostantól átadom hevének szívemet, nyugalmamat az ön ítéletére bízom, mert öntől függ csupán az üdvöm. Vagy a kínom. Szép gáláns vallomás hangzott el. Szép gáláns vallomás hangzott el itt előttem, de be kell vallanom, egy kissé meglepődtem. Úgy látom, nem elég erős az ön szíve. Nem illeni kissé bölcsebbnek lennie? Hát ha meglátom az ön mennyei bájait, szívem behódol és már nem okoskodik. Tudom, furcsa lehet ez a beszédem, de asszonyom, hát nem vagyok angyal, én sem. Lehet, hogy őszinte ez a vallomás, de szépsége azok a semmi más. És ha rám hullik ember fölötti fénye egész belsőmet, az ön rabjául igézte. Ez nem így van. Parancsolsz? Mondom, nem így van! Mi nem így van? Ez nem így van! Ha visszajönnél, édesfiam. Igen? Hiszen szóról szóra így van legyen. De nem, ez nem szerelmes darab. Kiforgatja Molière szövegét. Igen. Ezt mind egy gonosztevő mondja, egy sátán, egy álszent. Te pedig ezzel nem hatódsz meg, nem bizony, de pontosan tudod, hogy hazudik. Vagy jelvékén. Hát, lehet, hogy rosszul olvastad el a darabot, fiam? Gyere, olvassuk el együtt. Jó? Hát nem egészen feltűnő, hogy a darabnak ez a legköltőibb része. Ugye? Lehetséges volna, hogy Molière véletlenül ajándékoz Tartuffe-nek egy ilyen gyönyörű, egy ilyen lírai monológot? Ugye nem? De... Nos. Nézzen tükrébe, és akkor rögtön megérti. Nincs a színen tükör, fiam. Itt a tükör Tartuffe szeme. Nagyon szép szituáció. Nézzen tükrébe, és akkor rögtön megérti, hogy vak és sem vagyok, s hogy hús és vér a férfi. Emberi gyöngeség, ez ne ítélje meg határt nem ismerő vad szenvedélyemet. A Tartuffe igazat mond. Igen, végig. Igazat mond, és egyébként is ő az egyetlen szenvedélyes alak a darabban. Igaz? Ha nem lenne, az nem volna megleshető, leleplezhető. Ha nem volna az, akkor megelégedhetne orgon vagyonával. És ha Elmirára nem hatna ez a szerelmi vallomás, akkor elrohanhatna a férjéhez, és elmondhatná neki, nem rohan el. És nem mondja el neki. Igen, de azt akarom mondani, mester. Tartuffe most jelenik meg először. Igen. Igaz? Igen. És azonnal őszinte lírai vallomást kap Molière-től. Nem furcsa? Végig őszinte, és ez a tragikus vétke. Kiadja magát. Legőszintébb érzelmeit fogják felhasználni ellene. Jó. Talán ha Boguslavski úr itt élne közöttünk, és minden előadás előtt hetekig tanítana minket drámát olvasni és szerepet elemezni, akkor igen, talán némileg megokosodnánk.
De Boguszlavszky úr nem sokára elhagy minket, úgyhogy... Jó, én nem kérek semmi mást tőle, mint hogy ma este szépen játssza végig a szerepét, jó? Amiben bizonyára zseniális lesz. Na, innen folytatjuk, jó? Tessék, gyere, kérlek szépen, gyere, tessék! Jó, hogy ott vagyunk, hogy egész bensőmet az ön rabjával készte. Én csak akkor arathatok sikert, ha van mit és van kivel eljátszanom. Ha nincs kihez intéznem egy őszinte szerelmi vallomást, akkor az én érzelmeim, ugye, hát egyszerűen kimerülnek, és hamis lesz az őszinteségem. Te itt, édes fiam, mint egy a rendező szerepében tündökölsz. Na most a jó rendező az, aki a színészéből ki tud venni, elő tud csalni valamiféle őszinteséget, valamiféle... Az? Ne, hogy azt így a mester, hogy ezt az őszinteséget odalent is érzékelni fogják. Te milyen alapon besmérled és nézed le a közönséget, aki eltart téged? Édesfiam, a színházban semmi sem számít. Sem a szép hang, sem a jó megjelenés, sem a szakmai tudás, sem a rutin, csak egyetlen dolog hat a közönségre. Az őszinteség. Azt minden közönség, a legbutább és a legműveltebb is csalhatatlanul megérzi. A színész egyetlen művészete, hogy képes őszintének lenni. És aki erre nem képes, az... Az a te szerencséd, édesfiam, hogy jó a társulat. Szülep! Vigyen el innét. Vigyen föl vasomat. Amikor meghallottam, hogy ön ide jön, én hetekig boldog voltam, megint tudtam reménykedni. Ez itt maga a nyomorúság. De félre ne értsen. Engem itt irigyelnek, és joggal. Férjem van, színész. Szeretőm van, a direktor, aki minden főszerepet rám oszt. Cári tisztek versengenek a kegyeimért. A gubernátor pályán is megjelenek. Egyedül én nem szűkölködöm itt. Már két házat vettünk a férjemmel, kiadhatjuk. Életünk végéig elég. Nem tud elvinni innét. Nekem nincs színházam. Én azért vagyok itt, mert Varsóban van egy fél éves lakbér hátralékom. Most majd ebből kifizetek 4 hónapot. Én már nem vagyok a nagy Boguszlavszky. Tudja, mi a legszörnyűbb? Hogy itt nem kell jól játszani. És mert nem kell, nem is lehet. Itt még olyan szépnek sem kell lenni, mint amilyen én vagyok. Itt nem kell a jó színész. Ez iszonyú. Mester, én estére bepakolok, elhozom az utazótáskámat, én elmegyek magával. Lehet, hogy csak 2 hétig tart, vagy csak 2 napig. Nem értek el. Akkor is megér egy pályát, egy életet. Ha az olyan, mint az enyém. Félre ne értsen. Nem akarok két főszerepet Varsóban. Semmilyen szerepet sem akarok. Egy emberrel akarok élni. Néhány napig. Legalább egyszer az életben. Nagyon megbánná. Mit törődik vele? Az az én dolgom. Legfeljebb megbánom. Na is.
Tudja, kedvesem, az úgy van, hogy az ember a próbán, vagy a színpadon képes olyan dolgokat csinálni, amit az életben soha. Én a magam részéről azt hiszem, az életben őszintétlen vagyok. Mélyen és szenvedélyesen őszintétlen. Hogy a színpadon tudjam kiadni azt, amit az életben talán meg is halnék. Hát, így éltem le az életemet. Azt hiszem, ez már így is van. Maga más halkat. Maga a színpadon is úgy él, mint az életben. Szép alkat a magáé. Szebb, mint az enyém. Alkat. Mit beszél itt nekem alkatról? Az ember felöltözik. Aztán meg levetkezik, folyton csak festi magát, aztán meg törli magát, ő csak a tükör előtt, feledve honnan is jött, nem tudva mi a neve, mára semmi a neve, nem hiszi el, amit lát, már csak a görcse szilárd, fejében üres szavak, némelyik beleragad, annyira beleragad, hogy aztán fájba szakad, és aztán úgy szalad el, nem is emlékezel, és még ott van, mi kínoz, és folyton gyötör, mint egyik óra, a másiktól megörököl, ami kell, s rögtön öl, ha ölni hagyják, az az átkozott jó bizonytalanság. Csak ő a társad neked, a hátad mögött követ, nyakadon ott a keze, nem tudod cirógat-e, vagy megfojtani akar, kellő, mert nem tud zavar, ő az, ki egyedül kell, s ész neki ne engedj el, ő veszi el, aki vagy, szavakba beleragadj, azt is ő intézi el, nőből, hogy férfi leszel, öregből jobb fiatal, azt se tud, hogy mit akar, csak azért, hogy megfelelj, magadat veszíted el, és még ott van, mi kínoz, és folyton gyötör, mint egyik óra a másiktól megörököl, ami kell, s rögtön öl, ha ölni hagyják, az az átkozott jó bizonytalanság. A színház különös, és ahogy már említettük, veszélyes üzem. Különös például az, hogy az előadások elindítója, mondhatnánk, zavarosan kiváltó oka, általában egy civil, akinek annyi köze sincs a színházon, mint a takarítónőknek. A darabokat, amelyek a színpadra kerülnek, általában civilek írják. Akik napközben porszívóznak, ebédet barkácsolnak, gyereket nevelnek vagy pofoznak, feleséggel veszekszenek és békülnek ki, füstös, ma már a dohánytalan óta csak hűvös kocsmák mélyén vesztegelnek, kölcsönkérnek és sohasem adják meg, hívjuk őket az egyszerűség kedvéért drámaíróknak. Éjszakánként azután lázas adja a színdarabokat írnak, felalá rohangálnak a lakásban, hangosan és hamisan deklamálják az éppen kitalált párbeszédfoszlányokat, minden szerepet egyedül játszanak el, és meg vannak győződve arról, hogy mindennek úgy kell történnie majd a színpadon, ahogy azt ők elképzelik. A színpadon természetesen semmi sem történik úgy, ahogy a szerző elképzelte. Egy-két próba után, amikor már a büféssel is összeveszett a darab értelmezése a színpadra állítása kapcsán, drámaírunk sértődötten hazarohan, jobb esetben legközelebbi kocsmában landol. Színét sem látják a bemutatóik. A bemutatón aztán hajlong, mosolyog, virágcsakrakat vesz át, pezsgőket kortyolgat, és
Leáratja a sikert, mert ami a színpadon történt, azt nyilván mind ő találta ki. Ezért mondják a színpadiak, a színháziak, hogy nincs jobb a halott szerzőnél. De a halott szerzők sosem mindig üt történet. Itt van például az a Shakespeare, aki írt egy halom drámát, és a világon az ő darabját játsszák a statisztika szerint a legtöbbször. Ha. Mármint ha az ő darabja, amit játszanak. Mert a múlt fóliánsai között kurkászó tudósok egyre másra derítik ki, hogy ezt és ezt a darabot nem ő írta. Shakespeare esetében egy Bacon nevű embert emlegetnek, nem összekeverendő az angol szalonnával szerzőként. Szerencsére azt még nem mondták kétségbe, hogy ez a Shakespeare élt volna, de ez rosszabb esetben csak idő kérdése lesz. A szerző sorsa tehát mostoha, ha él, ha nem, ha holt. Veszélyes üzem a színház, említettük, és sokféleképpen az, főleg a színész számára. Leginkább ott válik veszélyessé, amikor a színészt azonosítják a szerepével. Egyszerűbben megfogalmazva ezt, összetévesztik azzal. A gonoszt és jellemtelent alakító színészről könnyen elterjedhet, hogy gonosz és jellemtelen, míg a hős szerepek alakítója a nézői tudatban, a valóságban is hőssé magasodik. Ezzel még nem is lenne baj, ha a színész nem lenne ember. De a színész is némi megszorítással ember, aki emberek között él, és ez sokszor igencsak megnehezíti a helyzetét. Mert a színész is, mint minden ember, esendő. Új szél, szakadj meg! Új dühöng! Vihar, felhő! Amoljatok le még a tornyot, s a szélvitorrát elsüllyesztitek! Bőgj, ahogy bírsz! Új zápor, tűz, okágy! Tűz, zápor, villám, szél! Nem, lányaim, titeket én nem vádollak elemek kegyetlenséggel. Én nektek soha nem adtam országot, nem hittalak lányaimnak, nem tartoztok szót fogadni. Te égbe hát, borzasztó kedvetek! Itt állok rabszolgátokul, szegény kor, gyenge, megvetett öreg. És mégis, szolgalelki udvaroncnak kell, hogy nevezzelek. Kik elfajult két lányaimmal figyesülve, ádászhadat viseltek egy fej ellen, amely ag és ősz, mint ez. Bátikálva! Bátorkodom! Dr. Ernő Géza vagyok, egyetemi magántanár, Shakespeare kutató, az akadémia kültagja. Üdvözlöm! Mit ahagy tőlem? Hideg is, ez nem vagyok, mint a toledói acil. Múlt héten egy jó akarok zavarba vagy, és vegyék a fényt. Egy jó akarok benyomott magához, és közölte, hogy feleségem Helene színészforma férfival sétálgat az állatkertben, mindig egy és ugyanazon állatkert recelő, vagy elárult, hogy ez az állat a puma, és a színész a nevezetes Bánáti Kálmán. És hogy Bánáti Kálmán hétköznaponként mi alatt én az egyetemen vagyok, meglátogatja Helent. Ma lesben álltam hát, és nagy megdöbbenésemre valónak bizonyult a feltevés. Egy színészforma férfi sétált be a lakásomba. Én becsöngettem. A szobalány dadogott, félrelőttem őt, ajtócsattanása hallatszott és halk sikoly. Szobába siettem, de akkor már nem volt ott más, csak a nőm Helen. Kiruhantam, és egy borotvált arcú férfit láttam, mint a konyhaablakon kiugrott. Üldözőbe vettem, most itt vagyok. Feleljen, ön volt-e, a konyhám ablakán kiugrott? Semmi esetre se vagyok az, aki az ön hitveséhez egy nemtelen gondolatot még csak az árnyékával is közeledett. Hogy nézőn ki? Borzasztó, hogy szembeállok a nőm csábítójában, sem tudom. Öreg, fiatal, szép rúd. Ez nem fontos. De fontos! Egy világ választ el most öntől. Nem tudom, kivel beszélek. És ez belém folytja a mondani valót, mint a telefonon beszélnék magával. Nőm csábítója elbújt előlem a mazban, és most itt áll a felséges alak köntösébe, melynek sorsán annyiszor megrendültem. Az én porszem bánatom fölött a Shakespeare-i egetverő fájdalom, mely a végtelenbe hás, mindkettőnk fölött a brit költő hatalmas alakja, mint tény mondta róla, sötét és teremtő, rendkívüli, erőszakos,
és a legcsodálatosabb, a legnagyobb, aki a formák világát tárta fel, és emberi alakokat állított szemünk elé. Én Shakespeare-t egyszerű iszákos színésznek és színházgazgatónak tartom. Darabjait békön írta. Ostoba beszéd! Felületes beszéd. Én olvastam Holmes-t, Appleton Morgant, Winston-t, a német Borbánt. Ezek mind a békön kérdéssel foglalkoztak. De nem ez a fontos. Lear a fontos, az alak, mely 300 év óta él, szenved, megindít bennünket, és mégis szíves örömes megpofoszám! De uram! Csak hogy nincs hova pofozni, annyi szőr van az arca, másrészt a pofonhoz csattanási terület kell. Úgy célozni, hogy épp a szőrmentes kis arcterületet találja el eszembe, nem lehet. Fejére segíthetek, mert azon korona van. Még megsérteném az öklömet a korona kiálló hegyei. Hát akkor maradna a rugás. De hát ilyen hosszú ruhában nem lehet belerúgni. Ki vagyok téve annak, hogy a rugás elhal a ruha üres redőibe, vagy hogy túl alacsonyan célzok épp oda, ahol volt térva. Így védik a külsőségek. Akkor még a pszichikai akadályokról nem is beszéltem. Kénytelen vagyok információkat szerezni öntől, hogy korábbi vak és féktelen dühömet visszanyerjem. Hányszor látogatta meg a feleségem? Mindössze kétszer voltam ott. A feleségem azt mondta, hogy ön vicceket sugott a fülébe. Úgynevezett pajzán viccek. Melyek voltak azok? Az egyik a Citadel. Aljas humor. Alkalmas arra, hogy becsületemet sértse a másik. Az Adolf és a bárány. Szégyenletes. De látvány hatás alatt képtelen vagyok háborogni. E pillanatban oly távol áll le képtől mindez a pajzánság, hogy fel van függesztve idegrendszeremben a folyamat a gondolattól a tenyércsattanásig. Csak nehogy ez a varázs elengedje. Reflektort! Harsová! Ne szóljon! Ne mozduljon, hagyjon meg! A bűvöletben. Baráti Kálmán! Ön most nincs itt! Ha férfi találkozik velem civilben! Mondja meg én, hol és mikor láthatom bánáti színészt, a lelketlen nővadászt! Arra semmi szükség. A dolog oly egyszerű, hogy el lehet intézni itt és most mindjárt. Köszönöm, elég lesz. Biztos? Biztos. Mindjárt kezdődik a második felvonás. Arra most nincs időm, hogy levetkőzzem és átöltözzem, de ki fogom önnek bontani a jelmez mögül bánátit az embert ugyanazon művészet erejével, amelyel az imént elrejtettem őt. Hadd lássa, hogy nem félek, nem bújok el, e maszk, és a brit költő tekintélye mögé. Kérem, figyeljen! Mikor az emberektől különösebben undorodom, állatkertbe megyek. Csak aki színészek között él, azt tudja, mennyi megnyugtató van egy hiéna arc kifejezésében. Milyen szelíden néz egy tigris. Az állatkert vigasztalásom és legkedvesebb sétahelyem lesz addig, amíg nem lesz ott egy ketrezben egy kolléga. De ezt hagyjuk. Két uzsorásomnak udvaroltam épp a puma ketrece előtt. Gyermekeknek cukrot adtam, hogy apáik prolongálják egy 600 koronás váltómat óvatolás nélkül. Prolongálás, meg óvatolás, meg váltó. Borzasztóan hangzik ez egy királyi korona alól. Tudom. De ön kérdezte tőlem az imént, hol és mikor találkozhatik bánátival magával. Ezzel átadtam önnek a királyi koronámat. Jó, kezdődik, folytassa, hát ha sikerül. Folytatom. Mikor a gyermekeknek cukrot adtam, hogy aljas apáik kedvében járjak, egy csinos nő állt meg a puma előtt. De nem a pumát nézte, hanem engem. Tekintetünk találkozott, ő pedig könnyedén elpirult. Szégyenlet! Lehet, de elbűvölt a báj, a kellem, a szemérem. Sétálgattunk, színházról, társaságról beszélgettünk, és megkértem, engedje meg, hogy családi körében is meglátogathassam. És mi célja volt ezzel? Az, hogy önnel is megismerkedjem. De ön sohasem sikerült otthon találnom, mindig akkor jött haza, amikor én már elmentem.
Egyszer jöttem idejekorán, és akkor is én a konyhaablakon ugrott ki. Még azt is bevallhatom, hogy beleléptem egy tésztába. Ha, ön nevet! És én ezzel leesett rólam a legenda őszparókája is. És mi mentsége van az erotikus néplegékre? Higgyel nekem, polgári becsületemre, sőt, színészi hiúságomra esküszöm. Ezerszer szívesebben mondtam volna el neki Hamlet nagy monológiát, vagy Antonius halotti beszédét, mint a ma vicceket. De ugyan melyikkel mulattattam volna őt jobban? Az állatkertben, az alkalomhoz mérten elszavaltam neki La Fontaine egy állatmeséjét. Franciául. Trevien. Unalommal utasította vissza. Hallottam! Ez a két vicc nekem jobban fájt, mint önnek. Higgy el. Ennek mélyén egy társadalmi igazság van. Egyike azoknak, melyekért én is küzdök, mikor a förtelmes társadalomban Shakespeare kultuszát terjesztem. De az elcsépelt történetek helyett értem inkább a lelkéből beszélt neki. Az én lelkem? A mi lelkünk nem oly engedelmes, hogy első hívásra jöjjön. Nekem folyton más lelkéből kell beszélnem évről évre. Ahányszor kinyitom a számot, a lelkem odaszalad, hogy mondjon valamit. És egyszer Shakespeare szól rá, most én beszélek, egyszer Molière löki vissza, egyszer meg Madács. Így aztán az embernek az a saját kis lelke megsértődik, visszahúzódik, többé már nem is jön a kapuhoz. Duzzog, és megöregszik. Nagyon nehéz azt már előcsalni, jó uram! Milyen fájdalmas vallomás. Mi másképp látom ebben pikáskéti ticce. Megbocsátom önnek a két történetet. Némi és nemes gondolkodás. Szégyellenem kell, hogy van annyi lelked így megrendíti férfiságomat, mikor a meleg és erőszakkal kitört könnyükre méltó lettél. Ez sok, ezt már nem hiszem el. Az em színész megtanul jól sírni, ennyi az egész. Nem, uram. Sírni mindenki tud. Csak mi ezzel úgy vagyunk, mint a karnyelő a torkával. A sírás addig gyakoroljuk, még nem fáj, különben belepusztulnánk a színészetbe. Csak hogy aztán a sírás akkor se fáj, amikor jól esne, hogy fájjon. Ezért aztán nem tudunk megkönnyebbülni. Mi véres őszinteség. Bizonyám, immár a csuha is lekerült, de épp ez volt a célom, hogy komédia nélkül álljak ön előtt. Minden maszkon, jelmezen és színészeten áttörve, itt áll hát Bánáti Kálmán, az ember. Mesztelenül, sőt úgy érzem, hogy már bőr sincs rajtam. Most pedig megkövetem. Bocsásson meg. Shakespeare szerint az ember az állat és a költő keveréke. Azt hiszem, ma kellő arányban vegyült bennem a kettő. Nem történt semmi. Hanem azt hiszem, többi egyáltalán nem kívánom látni. Még a szerepeimben sem? Legalább ebbe a lírbe nézzem meg. Talán évek múlva majd egyszer, de más szerepben soha. Képzelje el, mi szörnyű éjszakám lett volna, ha ön történetesen Rómeót játszik, és abban a jelmezben vitatkozik vele. Milyen szörnyű napjaim következtek volna. Isten áldja! Elnézést a zavarásért. Nekem sem volt könnyű. Szegény, szegény, apró legény, ma este munkába állsz, munkázz, neves, hogy pénzt keres. Még tiéd, mező s a rét, amíg a játék szered. De este már a munka vár, kezdődik az életed. Tanulj meg fiatságba bédiázni, tanulj meg kacagni, sírni, ha kell. Tanulj a rosszhoz is jó képet vágni, magaddal törődj csak már senkivel. Ne higgy a barátnak, nő szeretőnek, ne higgy az eskünek, ne higgy soha. Tanulj meg, fiacskám!